Folytassuk ezt a csodát. Ki ma veszek Top Joy-t. Ah. Ja, jó idő van. Kávézás. It's coffee time. Na, azt mondja, mutatkozom be a biztonsági irodában, ami itt a hátsó szekcióban, nem a liftnél van. Bemegyek és mondom, hogy szevasztok, én vagyok az új köcsög. Csá! Reporting for duty. About time. Uram! Igen, uram! Mind waiting for you. Do you have the papers? Yes. Good. I'll call him now. How should I address him? It's classified. Ah. So you don't call him anything. But officially, Mr. he's just Caucher. known as codename Pinky. Jó, Pinky. Hey Pinky. Sir, this is security. Just to let you know, your new guard is reported for duty. Itt van melletted, mi? Okay, standing by. Hát itt van kint. Na mindegy, megvárom. Melyik jobb, a kóla vagy a víz? A víz. Okay, wait here. He'll be here shortly. Hát ez shortly volt. Hello, itt vagyok. Szolgálatra. Trust you will do your duty. You have your credentials on you? Teszem. Okay. Let's see here. Csap ki. Well, you have been around the world. Mumbai, Olaszország, Magyarország, London. Japan. This is a very Ott impressive is CV. voltam. I think you'll do. Come on, let's walk. Megteszi, Tell you a hát bit about what I expect from you. csávók milyen elvárásai vannak? Figyelj, van egy I expect you to be by OK my és side 24/7. testőrképzőm, Unless I say 2 évig otherwise. voltam Bathroom breaks are of course permitted. but állatkertben when I say so, biztonsági őr. I have a very important and delicate meeting Szóval today, állatokra már jól which tudok I expect vigyázni. you to keep your ears closed, but your eyes wide open. Understood? Now, your papers were indeed impressive, but I need to see what you can do with my own eyes. My Az father erkély used to take kövessem. me hunting. He was an avid hunter. I personally hated it, but always admired his skill with a knife, and grew to appreciate what it takes to gut an animal. Have you ever tried to gut Az an animal? igen. Yes. Good. Then you know it's not so easy as it looks. Like trying to stab a rubber ball. Figyelj, az ott kint az ott Bounces mi? back if you don't stab it correctly. You're almost here. You have to understand. I didn't get where I am by blind Én faith. főleg itt nagyon fúj a szél, amúgy nem Okay, azért. we are almost there. You see the shooting targets? Látom. Any fool can shoot a target. Igen. With a knife? No. That's where the talent Késsel. lies. My father always used to say, if you are good with a knife, you're even better with a gun. I Az was igen, nézd oda scared. oldalra. I don't know why, but I've always Tornyokat. trusted a man who could throw a knife. I'm sure a psychiatrist would have a field day with that statement. So, show me what you got. Do well and you work for me. Fail, we get out of here, and I never want to see your face again. Oh. Let's just hope he is half as good as you Okay. are. Only time will tell. But I doubt it. You cocky idiot. Nice throw. Nem lehetne kicsit nehezíteni, hogy mondjuk odaállsz? Not bad at all. That was a magnificent performance. I like you. I think we will get along just fine. Tetszik? You've gained his trust. What to do with all that power? Állj meg! Miért futnak mindig? Sose értem. Mi történik, hogyha nem rugom le? Most már mindenki nyomogassa a képen? Most, hogy mondod, lájkoljatok srácok és kövessétek be a csatornát. You've gained Rise up. his trust. I think I got the right What to man do now. with all Thank you that for your power? services. And take the rest of the day off. You deserve it. Thank you, sir. It was an honor. Nekem volt megtiszteltetés. You impressed me. You really did. But let's get to work. Some things you should know about me in this
This is very much on a need-to-know basis, and here incognito. So I want you to stay close, but not too close, especially when we are out in public. If you see a man with a body Oké. Közel vagyok, hallgatom, mit mond. guard, it draws attention. Understood? Yeah, of course you do. Come on, follow me. You got him, 47. Marcus Stuyvesant won't be a problem anymore. Let's move on to Carl Ingram. We're not done yet. Még nem végeztünk, chat. Úristen, ez kurva magas. Majdnem. Bocs, nem tudok Joy-jal lőni. Dögölj már! Miből van ez? Na jó, azért ilyesfajta célzással benben baszik. Az a joystickkal kurva nehéz. A VR-ban milyen durva lenne már? Na, megnézzük VR-ban milyen. És megnézem. Spártanugás! Caucher! Got him, 47. Marcus Stuyvesant won't be a problem anymore. Let's move on to Carl Ingram. We're not done yet. Azt a kurva meg. Ez magas. Hogy mi mindenre jó ez a magasság? Csóri. Hogy fújja a nyakkendőmet a szél. Mentsünk. Next mission. Az a durva, itt a küldetés sztorinál 2 van csak. És ez nem elérhető. Már nem elérhető, ez megvan, meg ez is megvan. Szóval a hírszerzés által... Csába, hol az emberünk? Fent van, jó. Megyünk fel. Beengedtek egy pilótát? You can't enter here, pilot. Mi? Mi? Amúgy a ruhád az jó, tetszik. Köcsög. Mi az, hogy pilótákat nem engedtek be? Hopp! Így már mindjárt másabb. Szóval ott az emberünk. But I like listening to the radio. Our Royal Highness has never complained about it before. I'm sorry, but Mr. Ingram, who is the Royal Highness's guest, has requested no noise of any kind. Okay, but it means I'll work slower. I don't care what... Mi? A személyzet szerint Carl Ingram nyugalmat és csendet követel munka közben, tehát ne nyúljunk porcióhoz vagy rádióhoz. tempo you work. It will be slow.
And I'll probably get a warning. Lassan porszívózol? Azt megnézem. Mármint, hogy lassan I think szívsz. I'm in love. Szerelmes vagy? Összehozzanak vele? Megdumálhatjuk. Ez egy kulcs. She had a heart, how shall I say? Too soon made glad, too easily impressed. Penthouse kulcs. Akkor mi most olvasol? Hol az emberünk? Látom, emelet, megyünk fel. Nagyon beleolvadok a környezetben, nincs ába. Bassza meg. Hopp. Jó, eddig. Te még mindig vasalsz? How are you, sir? Opa! I still don't get why Carlisle bailed out on us like that. Such despicable cowardice. Jó a kilátás, mi? Öreg. But I appreciate everything you're doing for us. Well, what are friends for? I never thought I would be in a situation where I would be helping the great Carl. Hey, what? We got him, 47. Soon there will be no more Providence. Hülye, hülye. You need to find an exit. Our business is done here, but it's far from over. That shakes her bad lips. Karma, my friend. Back up for you. Looking at me, fucking street fight. That's cold. Stay close, gentlemen. We'll get you. Ezt nem így terveztem. Helikopter. We need more men up. Hey, I need some backup over here to watch my six. Oh! What? Whoa! Requesting assistance. We got a situation here. Son of a bitch. Requesting back up. Report to my current location. ETA and extract 7 Mike. Control out. Ezt mindig is ki akartam próbálni. Nice! Király. Hát leugrottam. Egyértelmű. Azért 17 000 első pálya. Jó, első mission megvan. Folytatjuk a sztorit. If that's your winning face, I'd hate to see you lose. We underestimated the Constant. Yeah, he's a glorified desk clerk. He's not just after the money. He wants it all.
We caught him once, we can do it again. And, well, we're not the ones who let him escape. You still don't trust her. I don't like executive decision makers. Look, you don't have to follow her, you know? Soon, this will be over. Maybe it's time to think about the future. You have to face the possibility that there's no going back. If the ICA knows what you did, She'll make it right. She always does. we have a fix on Carlisle. Come on. We've got a plane to catch. I hope you like the rain, 47. Miss Burnwood, How did you... I have everyone's number. You really ought to know. Mindenkinek megvan a száma. You planned this? All of it? Don't be silly. I just played the hand I was dealt. We'll find you. You had me. Where'd that get you? We handed you an empire. It's for the best. The partners were complacent, set in their ways. But power is more than just security. Providence can be an agent of change. Surely you understand. Or you will. Soon enough. És most. Ó, igen. Na még egy... Ez a pálya, gyerekek. Oké. Halál a családban. Következő mission. Fasza lesz. Szerintem ez nektek nagyon tetszeni fog. Ez nagyon jó az a pálya, tényleg. Ez is. De ez más miatt jó. Ide viszont csempészek be, mert megtehetem. Ide csempészek be. Hát... hármas szintű lockpicket. Ja. Szia Klau! Szia! Jó reggel! Délelőttöt 10:50-kor. Mi a helyzet? Thornbridge Manor. The Carlisle family's home for countless generations. The Revenant Alexa Carlisle and her 3 adult children, younger brother Zachary, grandson and daughter-in-law, are all gathered to conduct Carlisle's sham funeral. Ez a tipikus régi kastélyos úri téma. But his purpose at Thornbridge is yet unclear. Now, the target knows that you're coming, and her guard detail is top-notch. So Mr. Gray will secure their nearby field HQ and intercept all calls going in and out of the estate. Any appeal for backup is going to fall on very deaf ears. Good luck, gentlemen. Az igen. Már az érkezés is. Ó, Istenem. Ez annyira el lett találva. Egy darab célpontunk van. Egyetlen egy. Főzés? Na. This is a private area, sir. Phineas Whitman, private investigator. I have an appointment with Madame Carlisle. Please wait. Mr. Whitmer is here to see Madame Carlisle. You can go right in. That is Phineas Whitmer, the famous private investigator hired by Madame Carlisle this morning. I'm curious why he's here. Maybe you should do some detecting yourself, 47. Okay. A famous private investigator... Yeah.
Úgy kell eldobni az érmét, hogy kb. A távolság az jó legyen ahhoz, hogy ez a pöcsfej jöjjön ide. Tök jó, tökéletes. Tökéletes. Yes, you are the man. Hát öcsém, de itt maradsz. Durva, hogy a kapun jöjjön be, de az ajtó már én megyek be. Igazi profizmus. Mr. Whitmer, thank God you're here. Can I take you to Madame Carlyle? Yes, please. If you'd follow me. I know I oughtn't say anything, but I'm so relieved you're here. Everything's just so strange. Preparing for Madame's funeral, and then she turns up alive. But then the awful business with her brother Zachary, and all this security. I've never seen the place Az ilyen birtokon általában and I dare say I don't like it at all. takarító személyzet mindig a You have legplegykássabb. to be patted down before you see Madame Carlyle inside. Oh, I could just cry. How are you? Listen, sir, there's no drama. I just need to check your pockets if you want to pass. Persze. Megmotozhatsz, csak akkor kint hagyom a fegyveremet. De még a kesztyű sajtam az annyira... This'll just take a sec, sir. De amúgy, ha nyomozó vagyok, akkor lehet nálam fegyver, nem? Good. You're clean and good to go. Azt nézd. Ekkora házat takarítani. A great tragedy has fallen upon us, and I need a quick resolution, handled with absolute discretion. Okay. Results and discretion. Full radék feje van csajnak. Very well. I suppose you will want to start at the crime scene. In my experience, a thorough examination of a potential crime scene is half the job done. Good. Fernsby will take over from here. Hát, Csillár is adat, nagyon király. Madame Carlyle has asked me to assist you in any way possible. Imádom, imádom. Tehát... Mr. Whitmer, I understand that you've traveled Ez a stílus, én nagyon szeretem az ilyesmi. Or do you prefer to go straight to Mr. Zachary's sleeping quarters? I prefer to get started. As you wish. If you'll follow me, sir. Menjünk a komodjik után. Sir. Sherlock Cho. I feel obliged to point out. A stílus, festmények, ház, fények, hangulat. Ezt lehet fokozni. You will probably learn that a staged funeral is scheduled to take place tomorrow. Madame's children were not informed until this morning that their mother was in fact not. Hát Aquila régebben, sőt még a mai világban is azért ez eléggé, hogy mondják ezt, hogy megtisztelő volt, hogy valaki ilyen házba szolgálhatott. If word gets out that Madame Carlyle is still alive. I'll consider her dead when I leave. Before you inspect the crime scene, I will tell you this. The case concerns the death of Mr. Zachary, Madame Carlyle's younger brother. He was found dead in his bed this morning. Oh. The door was locked from the inside. Belülről A van suicide zárva. letter was found in his room. Búcsúlevél. Szóval ő szerint öngyilkosság volt? Foul play and will not accept that he took his own life. I've prepared some information for you, so please do come and see me when you've finished your investigation of the crime scene. This is Mr. Zachary's room, to my right. Köszi. Szóval azt mondják, hogy öngyilkos lett. A locked room murder mystery, 47.
I trust you'll get to the bottom of this. Hát persze, hogy megoldom. Megoldom a rejtélyt. Zachary. Igen, az öccse, igen. Lakótársa hálószobában, a szoba, a kastély közési emeletén található, a temetővel szemben. Milyen faszom, a temetővel szemben. Szóval... Why don't you use your camera to scan the dead body, 47? Throat markings indicate a rare, short-lived plant poison killed him. Megmérgezték. Önakán lévő nyomok arra utalnak, hogy egy ritka, rövid életű növény méreg végzett fel tegnap este 10 óra környékén. You do know your poisons, 47. Vagy ne ismerném. Oda-vissza ismerem őket. Hát igen, ez nem természetes halálnak tűnik, már a Csóri néz, már lila is, meg... Ez biztos, hogy... Valaki sussolt itt. Csinálj egy selfie-t. Ez az. Szeretkezz a kamerával. Ez az. Ez az. Csináld még. Szóval. Oké. Itt egy laptop. Hol a búcsúlevél? Zachary was shopping for new Wellingtons last night. Not exactly what you would expect from someone suicidal. Ez így van. Itt a levél. Zachary's suicide note. Also, a sample of handwriting. It could be... A kézírás? Az ő kézírása? relevant to compare to other samples to establish its authenticity. Oké. Az van ráírva, hogy kísértenek a szörnyű múltbeli döntések, és azok mindent felemésztő következményei. Alexa volt a tutaj, ami a felszínen tartott, nélkül nem tudok tovább lépni, viszlát, aláírta a Zachary. Aha. Hát jó. De szkenneljük még tovább itt a dolgokat. Whisky. Ha. Vizsgáljuk át még a szobát, hát ha találunk valamit. Ez milyen menő az a whisky tartó? Sehol még egy nyom. Sehol semmi. Hoppá! A hidden door. Dum dum dum. It's a secret passage. Igen. This could explain how the door was locked from the inside. Okay. Aha. Így már mindent is értek. Hát igen, az ilyen házakban általában sok-sok ilyen titkos alagút rejtély van. Ez meg mi? Oké. I think the crime scene has more clues, 47. És hogy lehet itt bemenni?
Gyere, hiányzik, vagy van ott valami. Ha. Házőrző. Uraim. Please stay back. Mi az, stay back? Az én nyomozok az ügyben. Hát mi az, hogy stay back? Köcsög. Te mi vagy? A photocopy of the floor plans. Somebody's been researching the secret ins and outs of Thornbridge Manor. I believe you've done a thorough search of the crime scene, 47. Maybe it's time to see the butler. I'm curious about the information he's prepared for you. Erre is kíváncsi leszek. Mr. Komornyék. Merre van? Eltévedt a házban, baszek. Lemegyünk, nem mentünk előtte. Okay. Mr. Patrick, can I do anything for you? Yes, actually. Could you speed up time so I don't die from boredom? I fear I may not survive an entire weekend in this shithole. Perhaps a brisk walk in the garden would do you good. I said speed up time, not my passing. Now just go away, will you? Of course, sir. Szép a csillág. I'll come back later. How very kind of you, dear Mr. Fernsby. I hope to see you soon. Creepy old git. How's everything coming along, Elaine? Very well, Mr. Fernsby. Make sure you focus on your work. I will. I don't need one more maid crying in the kitchen. So watch yourself around young Mr. Patrick. Don't worry about me. Mr. Fernsby, I'm done with the crime scene. Did you establish a time of death? Zachary died around 10 o'clock last night. Well, that means the staff were off duty. And Madame Carlyle and her security didn't arrive until this morning. That leaves Madame's family Amúgy ilyen and myself sorozatgyilkos, as the only nyomozós persons here when you gémek is died. nagyon jók. And before you ask, no, I do not have an alibi. I was alone in my office. Nagyon szépen ki van dolgozva a házból, Here's az material tény. that I prepared for you. It's a list of the possible suspects and their quarters. Hello, sir. Hopefully that will help you keep track of your findings. Please come and see me when you've solved the case, and I will take you to Madame Carlyle. This is very useful information, 47. Okay. So how does one solve... Várjál. Itt vannak a gyanúsítottak? Jó. Kérdezni ki a kisrácot. Patrick Carlyle. Can you tell me where you were yesterday evening? I'm fine. Sneaky butler, isn't it? Nem pofáztok már ennyien közben. Elaine, give us some privacy, would you? Don't tell Mother, okay? She's really tense these days, and the last thing I need is more hassle. I took that pretty blonde, Rosie, for an evening stroll. I mean, how the fuck am I expected to cope for an entire weekend in this shithole? I'm bored out of my mind. So, is that it? What did you think of Zachary? Creepy as hell. No ambition. Imagine deciding to live in a museum. You know, Father says Zachary and Alexei used to be two of a kind. He had a great future ahead of him. Then suddenly, he just gave up everything. What an idiot. Thank God Daddy chose looks and brains and pedigree when he married Mummy. I don't have to worry about the inbreeding so customary in these circles. If that's all, I think I'll get back to my slow death by boredom. Did you see anything suspicious last night? No. I reckon Zachary topped himself. I know I would have. Or perhaps Mr. Fernsby. I don't like him. He could have done it. Fernsby. Okay. Just remembered I went for a stroll behind the greenhouse last night. Maybe that's where it is. What is? My lost button. The one you couldn't find at the graveyard. Wouldn't it be a good idea for you to go and look for it? Me? Now? A good idea. Yes.
Na várjál! Menjünk csak a csóka után? Az elveszett gombom, mármint... Gombra mondom. Mielőtt bárkit kérdeznék ki a házba, körülnézek. Gondolom, a csaj is egy... Aha, gyanúsított. Őt is kifaggatom, faggatom. Az igen? Bazeg. Mekkora birtok már ez? Jó, na hát akkor... Felrakcsó. Folytassuk tovább. Itt van egy fotó. Várjál csak. Várjál csak. Valamit jelez. Itt a viszki. Portréja nappaliban. Az meg... Szivardoboz. Jó, menjünk ki vissza. Jó. Lám. Bad news, I'm afraid. We don't have any extra fuses. Ethel looked everywhere. Got to be kidding. No power, no portrait. Oh, Madam Carlyle. Szia, éppen nyomozok. Madam Carlyle wants a picture taken. If you were to assist with the missing fuse, I'm sure the portrait would be one for the ages. Okay. She expects the family photo to be done any moment now. I need this shoot to happen, okay? And I need it to be Okay. perfect. Can't we just take a fuse from another fuse box? I guess we could do that. Egy csomó nyom van itt oldalt. Ja, de minden oké, és pörgetem a gémet. Most éppen egy magánrezidencián vagyok, ahol egy gyilkosság történt, és most felvettem én a nyomozónak a szerepét. Amúgy az lenne, hogy ezt az Alexát kéne kinyírnunk, de most nekem nagyon érdekel ez az ügy, hogy lehet, hogy a végére járok. Ki tudja, hogy mi lesz ebből. Érdekel a dolog. Mentek egyet itt az elején még. Hátra is le lehetne menni. Ennyi az idő? 4:12? Nice. Itt bent is van, hogy lehet fotózni. I don't believe for a second that Zachary committed suicide. We'd only just run... Hi, Lawrence. How are you holding up? Having a really bad day. Me too. I can't believe Zachary's dead. Yeah. And Patrick is really hounding me around. He sent me here to find a button he believes he lost. But I think he's just trying to be alone with a new girl, Elaine. Why don't you just stay here for a while and relax? Looks Uh-huh. like you need it. That sounds really nice. I think I will, thanks. I don't believe for a second that Zachary committed suicide. We'd only just run through his plan for the spring seedlings yesterday. Yes, sure. But he was upset believing his sister was dead. I'd say worried about how things would be handled with Gregory and Emma Hallgassuk meg ezt a beszélgetést. I said they let him stay here, but Ethel was sure Emma would throw him out first chance she got. Veletek mi a helyzet? Now we'll never know. Oh my. You're taking this hard, aren't you?
Jó. Ez ennyi? Hátul van a... Hát nem hátul van a térkép? Jó messze van. A lockpicket fő kéne szedni. Mert ez kell nekünk. Security. Tehát ha magánnyomozó vagyok, amúgy nálam nem lehet fegyver. És értem. Azok mi? Ez mi? A safe in Madame Carlyle's office. I bet that's where she keeps the file on Arthur Edwards. Okay. Jó, az aktára is sort kerítünk majd hamarosan, de... Mary is so upset, as she's never seen a dead body before. Life can be tough sometimes. And that detective asked to come here. Madame Carlyle must believe Zachary. Növényház, mint a Hogwartsban is Why else tényleg ask him amúgy. to snoop around? Oh, I feel weak in my knees from all the tension here. Don't worry, I'm sure everything will settle down soon. Megvan. Oké. Megvan a lockpickünk, be tudunk menni a növényházba. És milyen jól néz ki. De az nem a temető. A temető az máshol van, nem? Az kert. Üvegház. Nincs mínusz szint. Ahogy nézem. Na, merről tudunk bemenni, ahol... Never again meet someone like Zachary. I can't bear to think what will happen to all this rare past now. Come on, Oliver. I understand why you... Belső ajtót, vagy ezt az ajtót senki nem figyeli. Oké. Broken lab equipment. It looks like it was recently used, though. Ja. This is a table showing lethal dosages for the poison used to kill Zachary. Something is circled, 47. Female, age 65 to 79, 60 to 64 kilograms. Ah. I'd say Madame Carlyle is next in line for a poisoning. Az nem baj. A kérdés, hogy ki akarja megölni. Ez de érdekes. Szóval valaki meg akarja azt az embert ölni, akit mi is meg akarunk ölni. Jó. Na, hogy állunk itt a... Typical that Annie gets to help the photographer. I'm the pretty one. But work, work, work. That's all I get from Fernsby. Make sure the edges are sharp. No weeds on the gravel. I could go on and on. Gyanús az nekem. Mindig a kommunika bűnös. Hát konkrétan most meg tudnánk azt csinálni, hogy csak így simán megöljük a csajt ott, és leszarjuk az egészet. De engem tényleg érdekel ez most. Szóval körbejárom a helyet. Ott a temető, ugye? Igen. Menjünk a temetőbe. Madame Carlyle
wants to inspect the arrangements for the staged funeral tomorrow. What's the delay? It's the birds. They're making a racket, droppings everywhere. The Undertaker wants them gone before he'll see Madame Carlyle. He's in a right state. So, unless you want to take on the birds, I suggest you stay clear of him. Oh, no, my aim's horrible. Madame Carlyle is still going ahead with her staged funeral tomorrow, and she wants to inspect the arrangements. How about it, 47? You feel up to giving her the everyone if I just wait here till he Nem akarok ölni. Amúgy fel akarják ölni. Sir. Napot. I need to know if you signed some sort of non-disclosure agreement. I mean, how does Madame Carlyle make absolutely sure you and your little friends don't go running your mouths off at the local pub tonight? No one crosses Madame Carlyle. You can be sure of that. I'll never get rid of those stupid birds. És ez, hogyha felszedjük. Ez már ilyen volt, öcsém. Be a buddy and see what that was all about, would you? Right. Ás már ki. Ami sírban állsz. Nothing? I guess? Semmi? Az semmi? Hát az előbb ez ki volt ásva. De hát jó, hát kinek még. Töltsük vissza. Szia Alina, szia. Éppen egy nyomozás kellős közepébe csöppentél, mert mint bérgyilkosok lennénk az, hogy Alexát ki kéne nyírni, de én most felgöngyölítem ezt az ügyet. Úgy döntöttem. Nem lenne muszáj, de engem érdekel. Az igen. Most Sherlock Csót játszunk. I hope I die in the autumn. I love autumn funerals. Madame Carlyle isn't dead, so there is no funeral. What if you ask me? Well, I still think it's going to be a beautiful service. Well, I'm siding with the Undertaker on this one. He's wrong pretending to be dead. Some things you don't mess with, not even if you're filthy rich. Még akkor sem a piszkosul gazdag, ez tetszik. Oké. Szabadulj meg a temetőben fészkő madaraktól. Á, látom. They're impossible to hit, devious bastards. This may be any other day for you, but for me this is highly irregular. Just doing my job. Hát... Nem akarom leütni a csávót, de muszáj lesz. Bocsacsi. Help me. Hello, I think something bad is happening. Rosszul láttad. Arra, hogy kíváncsi lettem, ahol nem tudom lelőni. Good job.
Figyelj, add meg a fegyódat. Hol a csávó? Command, do you read? We've got a certified nuisance that needs to be addressed. Arra, hogy kíváncsi lehet volna lőni onnan. We gotta go! Follow me! It's not... Miben van ez? Come on, can someone help me? Hát megszabadultam tőle, de... Milyen áron? Ezt így hagyjuk, jó? Nem tudom azt, hogy kell ledobni onnan. Téglával biztos nem, lehet, hogy kell, valami könnyebb kell, ami nem tégla. Using my reputation for this outrageous spectacle. The staggering disrespect. Tégla az biztos nem jó megoldás. Erre. Na mindegy, most hagyjuk, visszább megyünk. Ott a mocsár, ott végigjöttünk. Hátsó résszel még nem voltunk. Vasalóval kellett dobni. Hotel booked, car packed, all ready to go when I got the call. The wife had tears in her eyes. Micsoda bohóc? Nem is értem, mit írsz. Maybe someone should. A fogalmazásra figyeljük oda, srácok, nem... Magyarul írjátok csetre. So many gardeners here at the same time. Yes, there's so much to do before the funeral tomorrow. Fake funeral. It's absolutely bonkers if you A ask. Superstore lehet ki tudok menni, Dodó. Caught watching her own funeral from office window. A story would make me rich. Micsoda? Az ablakon nézze saját Funny, temetését. Matt. If anyone hears you... Oké. Érdekes. Igen, le lehet tűnni szupresszorral, az biztos. Az Alinát egy betűvel írják? Hát nem tudom, hoz úgy írja most a nevét, vagy nem tudom. Az egy szarvúnak a szarvát le lehet szedni? Mi a fene, nézd már! Miért lesz, hogy az egy szarvúnak a szarvát? Ez fura. Hey, who are you? Egy szarvú, imádom az egy szarvú. Egy szar. Jesus. Csillámpóni. Miért lehet leszedni a szarvát? Azzal öljek meg mindenkit. Na mindegy, a bokorban hátul van a fegyóm. Ezt felszedem. Jesszusom, helyezgessetek. Köszi a követést. Kikken, mindenféleképpen. Üdv a streamen, szevasztok. Sziasztok, srácok. Na, vissza le kell mennünk. Csak. És akkor szupresszorral lelőjük.
Varázs ereje van, azt mondod? A méreg is. Annyira nem szupresszor ez. A picsába. Just doing my job, sir. You'd think Madame Carlyle would have. That looks like a false alarm. Hey, who is throwing stuff around here? Come on! Én dobálózok. What? Someone please, help! Ó, bazzeg. Akkor a bokorba fogunk lőni. Mert minden a bokorban kezdődött. Ez is ilyen challenge akkor. Everything seems fine. Ezt meg se hallottam. What was that noise? Tudok-e így? Hello? It's just me. Don't throw anything at me, please. My goodness. Átszállsz magad temetkezési vállalkozónak. Biztos poén lehet ilyet csinálni, így megölni, de... És az nem fog menni. Ez most nem fog megtörténni. Visszamegyünk és kikérdezzük az embereket, mert tudjátok, hogy még bent a házban jó páran susolnak. Looking good, looking good. Kösz. Na. Te leszel az első, akivel dumálok most. You look tanned. I bet Mother spent the last week at her Cyprus estate. Am I right? I'm not at liberty to say, ma'am. Oh, come on. I need to know what's going on. This affects me too, you know. Bocsi csajszék, pillanatra. Can you tell me about yesterday evening? We don't really see much of each other, my brothers and I. I suppose it takes our Dumai mother's mai funeral to picit. bring us together, and even then, it's not like we sit on each other's laps. Now, let's see. Patrick, Gregory's son, disappeared straight after dinner. You know, I think he might be in some sort of trouble. Edward wanted to go as well, but Gregory convinced him to stay for a few drinks before they went off for a pint at the local at 9:15. Mm-hmm. I swear Gregory enjoys Edward's discomfort over staying here. I had a conference call with my New York office at 9, so I spent 3 hours on my laptop in my room and went straight to bed afterwards. I don't know about Emma. She did act a bit strange. Emma. You know, I bet she was making lists for changes needing to be done once she gets her hands on Thornbridge Manor.
Quite the shock she had when Mother arrived during breakfast. Is that everything, Mr. Whitmer? No, I do have a lot to see to. Zachary. Tell me about Zachary. Did he act strange last night? You know, now you mention it, he was a lot more chatty than usual. He wanted to know about my connections in the publishing business. Apparently, a friend of his is writing a book, which strikes me as very peculiar. I didn't think he had any friends. Is there anything else you want to ask me? Anything else you feel like mentioning? I may be wrong, but I saw Mr. Fernsby, the butler, leave Zachary's room early this afternoon. Mikor? And he seemed a bit startled when he saw me in the hallway. It's probably nothing. Oh, and one more thing. Again? Please be kind to Edward. He can only take so much. Jó. Aha. Hát azt mondja, hogy ő az irodában dolgozott és nincs alibije, de most a Csajci, Rebecca azt állítja, hogy látta kijönni a szobából. Oké, menjünk tovább. Kérdezzük meg Mr. Pösfejet. Gregory, don't say more to that weird detective than you need to. I was just having a laugh, dear. Must admit, he's pretty good. What if he believes we had something to do with Zachary's death? Oh, please. Itt vagyok még mindig. He's circling us. I don't see him Észre sniffing sem around your veszik, hogy itt sister. ülök, vagy állok. Alexa said something. If I could be bothered, I'd be worried about your mental health, Emma. But sorry, I'm having too much fun enjoying the circus. Hello. Emma Carlyle, can you tell me where you were yesterday evening? Surely I'm not a suspect. I need to account for Azért everything. válaszolj a kérdésemre. I spent the evening with my family, but I got an awful migraine and had to take to bed. Everyone can attest to that. I believe I went up when the boys sat down for a drink around 8 o'clock. Is that all? How did you feel about Zachary? I might as well be honest. His presence was always awkward. But how do you have a meaningful conversation with a man who only cares about plants? In my opinion, Alexa bears some responsibility for how this ended. She supported his self-limiting behavior by letting him live here. Anything else you want to... Have you noticed anything else out of the ordinary? Nothing special comes to mind. Except, perhaps, I did get a feeling that Zachary was depressed, not just sad. I suppose he realized that he had no one with Alexa gone. Even Alexa must feel the pangs of guilt over that one, letting him believe she was dead. Then again, guilt isn't her strong suit. Well done, 47. Madame Carlyle is on her way. I wonder how she will like her final resting ground. Gregory Carlyle, can you tell me where you were yesterday evening? Oh, you're wondering about my alibi, Mr. Detective. Well, I left Thornbridge around 8:30 for a pint with Edward. I wish I hadn't. Quiz night at the inn. On the other hand, staying here with Zachary, my obnoxious sister, and the wife sporting another one of her headaches would have been a fate worse than death. The short of it, Zachary was very much alive when we left. I stayed for the last shout, and I was back here just before midnight. Is that all? Not very thorough, are you? Tell me about Zachary. Zach? Such a sad old sod. A bit heavy on the bottle, but who could blame him? Only company he had was his rare plants and mother. Who travels more than she stays here. Honestly, I can't say which is the bigger bore. He's better off dead. Anything else you want to pry from my... Anything else you'd like to tell me? Nothing really. I'm just enjoying the show. Our perfect mother obviously fucked up, didn't she? Faking her own death. You know, she's explained nothing to us. I think she's scared to own up to her own mistake. Edwarddal még nem beszéltünk.
Jó, már csak ő van, és visszamegyünk még Fernsbyhez. Jó. Erre lehetett vált. What is it? She scolded Mary for not making the bed the way she prefers it. It's so unfair. And regarding the eulogy, you can hardly be blamed for the mistake of asking Edward to perform the task. I will have words with Gregory about that. But as I said, it is too late to change that now. I do, however, suggest you make a contingency plan if he is unable to go through with it. He always was fragile. Az emberünk, de jól néz ki ez is. Yes, hi, Cassie. It's me again, Edward. I know I'm not supposed to leave you messages, and this is the last time, I promise. It's just, I don't know how to handle this whole situation. I don't think I can, really. I can't feel my legs, and my eyes are not working properly. This flicker thing again. You can't tell anyone, but the thing is, I've been asked to perform the eulogy at the... Oh, sorry, gotta run, sorry. Lebuktam. Itt a komornyik. Gyanúsak vagytok ti ketten. Professor Edward Carlyle, can you tell me your whereabouts for last night? Oh, yes, this dreadful business with Zachary. I stay at the local inn. You see, I prefer not to spend the night here at Thornbridge Manor. My brother Gregory came along for a nightcap. He'll never admit it, but I think... Most kellett valami dokumentumot elszedni, még oda volt a temetőbe a csaj, de most már mindegy. I believe we went to the Stag's Head around 8:30. If that's all, I have a speech to... Can you tell me about Zachary's behavior last night? I certainly didn't expect him to commit suicide. Sure, he was upset by Mother's supposed death. We were. But he seemed more engaged than usual. You should ask Rebecca, they had a long talk. Did you know that he hadn't left Thornbridge Manor in nearly 50 years? His plants, Mother, and the staff were all the company he had. Anything else I can do to help? Yeah. Did you notice anything else out of the ordinary? You mean apart from the fact that we came here to bury our mother and she shows up alive and kicking? Zachary found dead in his bed this morning? Or perhaps that the planned funeral is still taking place and I have to do the eulogy? And Mother will surely have strong opinion on it afterwards. I can't breathe. Excuse me. Oh, God. I hope it's not Mother wanting me to rehearse the eulogy in front of everybody. Oké, vannak itt érdekességek azért. Oké, alibik megvannak. Oké. Két ember fixen ki van zárva. Oh, a végén itt lesz az egész család. Right, we've waited long enough, and I want to keep this short. I know you have a lot of questions. Some I will answer now. The rest will have to wait. First, Zachary's sudden death is a great tragedy, but also a great inconvenience, as it happened just now. I'm dealing with the situation in a discreet... Itt az egész család nagy gyűlés, és majd én a végén felgöngyölöm itt a dolgokat. Még nem tudom, hogy ki lehet a gyilkos, nem vagyok benne biztos. Bár nekem nagyon sus a... Nekem nagyon sus a komornyik. Jó, felmegyünk az emeletre, megnézzük a szobáját. Bár most ebben sem vagyok biztos, hogy megnyit az ő szobája. Hát végződhetne úgy is a történet, hogy
have to deal with difficult situations. Úristen! Mi történt? Jézusom! That's Madame Carlyle taken care of. Time to get the file on Arthur Edwards. Így is véget érhetne a sztori, de nem így fog véget érni. Ja. Felmegyünk, és akkor az aktát megnézzük. Száraz ég van a piában? Lehet. Kell az akta. Össze kell hívni majd mindenkit, és szembesíteni kell velük a dolgokat, mint a törbeejtvébe is. Oké. That door leads to Emma and Gregory's room. Ja. Tudom. Pont ez a dolgom, hogy olyan nyomok után kutassak, ott a cipő. A nappali mögötti teraszon látottam, hogy Emma is... Ez mi? Now this is interesting, 47. Igen. A letter from Emma's mother stating that Emma is the illegitimate child of Alexa's Törvénytelen last brother, gyermeke. Montgomery. Bazeg! And listen to this. She claims to have witnessed Alexa and Zachary murder him. Tomja The volt. plot thickens. Oké. Bonyolódnak itt a cselekményszálak. Ott valaki hallgatózik? Itt egy szép. Menjünk ki. Haló? Láttam, amit láttam. Se baj. Token for the bank vault is just a complete. Nagyon sus ebbe a családban mindenki. Vannak itt titkolni valójuk. Hello, srácok, bemehetek? Yeah, keep it real. Kösz. Ó, basszeg. Ezt már átnéztük párszor. Sorry, sir, can't let you through here. Not happening. Miért? Oké. Ha ennyire hülye vagy. Hello? Is anyone there? Who made that sound? Hey you! This is Lee, sir. I need you to stop. Csak berohanok. Slow. No sign of the You need to target. leave this place Anyone now. still on the target? Someone stop this arsehole. I need help right now. Come on, man. Yes. Valahogy be kéne súrranjak. Megoldom. Oda fel kell menjünk valahogy. Szia, Igadi, szia. Hogy tudnám azt? Hello? Anyone there? Ah.
you think it was a suicide? Nyugi, megoldom. Valahogy. Madame Carlyle certainly doesn't think so. Why else would she have asked that detective to come to her? But murder was the blood? Oké, bent vagyunk, meg lesz a levél is mindjárt. Elküldött level a lányának, Rebecca-nak, a levél leírja, hogy 2 zseton, amelyet Rebecca és Fernsby a komor igen halál esetén egyesítendő. A zsetonok együttesen hozzáférés biztosítanak a Milton Bank londoni fiókjában található letéti fiókhoz. Úgy tűnik, hogy ez letéti doboz tartalmazza az arzulat másolatát is. Oké. A vasaló. Isten át meg. Gyere már. Gyere már. Muszáj egyet kiütnöm. Great. Kiütöm. De csak kiütöm, semmi extra. Jó. Ez az ügy egyre bonyolultabb. Jön a csaj, remélem, hogy hátra lesz nekünk. Most megyünk ki, most megyünk ki. Oké, fasza. Jó. Ez ott micsoda, nézd csak. Itt is van egy olyan titkos ajtó, bizgentyű. Bemegyünk, ide szólnak? Oké, oké. Itt pedig van egy... Oh. Peculiar icons above the safe. I wonder if there might be some... Srácok, mi volt a kód? Vagy ez nem az a kód? Az a 4 betűs 4 cucc volt. Emlékeztek rá? 6, 2, 9, 7. Hat, 9, 69, 27. Sort of a code. Maybe have a look around the office, 47. Várjál. Nézzük szét az irodába, hát ha itt lesz valahol. A kód lennék, hova rejteném magam? Bassza meg. Tudod, hogy fent lesz az irodájában. Ezt nem lehet visszacsukni? Leokész. Leokésztem le? 69-27, de... Nem jó.
Meglátja, hogy piszkáltam a széfet. Nem tudom abból mennyire lesz gebasz. Egy óra, egy távcső, egy mágia, egy jávorszarvas. Egy óra, egy távcső, jávorszarvas. What? Ott egy óra. Óra. Jávorszarvas. Mi? Nem ennyit. Hány óra és hány távcső van? Nézem. Egy. Ez lenne a kombináció 2. Jávor szarvasból egyet látok. Egy rohadt nagy jávor szarvas. Várjál. Nézem. Óratársi mágia. Mi az, hogy mágia? Tehát, hogy vízrakás. Hol? Ja, az a mágia. Egy. Várjál már. Ah. 7-es. Ó. Dab. 5-ös. Jó, mágia 7. Jávorszarvas 5. Jegyezd. Óra. Óra 1. Mágia. Távcső. Távcső. Fent lesz. Távcső. Távcső. 9. 9. Király. Bohóc. Ákos. Még hogy nem nézd fel a chatre. Szerencsétek, hogy nem láttam, hogy már beírtátok. Olyan szinten kibasszalak volna titeket a picsába. Bár most amúgy ki kéne. De inkább nem. Türelmes gyerek vagyok. Is van. Good work, 47. That's the file on Arthur Edwards secured. Time to take care of Madame Carlyle. Nem, mert még nincs vége. Még nincs vége. Megvan az ügyirat. Viszont gyanúsítottak.
Rebecca. Zachary. Jó. Dumáljunk velük még egyszer. Lemegyünk. Valószínűleg elfelejtettem, hogy egy csöp. Oké. Oh, I could do with a cup of tea. Nagyon jó, visszaátszázunk magunkat. Ott, ha jól láttam, volt egy... Engem érdekel az a felvétel. Itt van. Hello, this is Cassandra Cox, Edward's ex-wife. I don't know what's going on at your house, but Edward is losing it again. He seems to believe that Alexa has come back from the dead, and that he has to write his eulogy for some make-believe funeral event. I still have the restraining order on him, so whoever gets this message now that Alexa is dead better get him under control. Otherwise, I see no other way than to get the police involved. Cassandra again. Listen, somebody at your end needs to act now. Edward is really acting out. He's leaving message after message on my phone. What if the kids pick up when he's like this? This is exactly why I got that restraining order in the first place. The man has some serious issues. If I get one more call, I'll report it. I've had it. Enough. Ennyi. Nincs több üzenet. Oké. A balkonon szerintem ki tudok menni. Nem akartam a kis csajt kiütni, de hát ez van, nem öltem meg. Hátráltatta, ó, fekete bugyi van rajta. Hátráltatta a nyomozást. Szomorodna meg az ilyen. Az ott ment mi? Ott van valami. Egy olló. Még pont elférsz itt a spadod mellett. Bocs. Olló. Illetve tudjátok még, hogy van egy titkos átjáró, amit még nem tudtam. Tehát ott lehet közlekedni A-ból B-be. Azt majd még meg kell találnunk, hogy oda, hogy a toszba lehet kimenni. Vagy bemenni. Jó, másszunk le. Milyen szépen oldalazik. Na, meg is vagyunk. Oké, szóval kellenek nekünk az emberkék, akikkel még nem dumáltunk. Vagy újra beszélek velük, bocsánat, hogy most az alibikat így még jobban, tudatosabban átnyálazzam velük, hogy vajon melyik is hazudhat. Hé, láttam, amit Achievement, öcsi, ezek kurnak. Lebuktatok. Csak mondom. Lefotóztam és kaptam is érte achievementet. Aha. Na várjál. Hé, öcsi. Nem tud megint dumálni? Tök jó, hogy szelfizgetsz, mint az állat, de...
Rebecca. Nem tudok már velük beszélni. A picsába is. Nem vagyok biztos a dolgomban. Tehát, hogyha megvan minden... Gyanúsítottak. Jó, szóval Rebecca. Patrick tegnap este eltűnt vacsora után, és lehet, hogy valamiféle baj van. Igen. Szerintem a komornyik itt a ludas. Hol a komornyik? Hé, pöcsfej! Mr. Fernsby? Mr. Whitman, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. But you're right. It's beautiful. Mr. Fernsby? Mr. Whitman, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. Jó. Meg kell találni a nyitót, mindenféle... Aksi. Biztosítékszámla. Tegyük el a fuse, az mindig jól jön. Mi a tökömmel lehet azt nyitni? Itt valami pálca, vagy nem is tudom. I shouldn't gossip, but that Emma woman is a tad too busy for my taste. Tell me. Elaine says she saw her on the top floor, stroking the door to Alexa's office. I kid you not. And her son Patrick is just as bad. Just look at Rosie. He has no respect. Preying on the girls. But he was such a gentleman. He gave me his coat and all. Rosie, you need to forget about Patrick. No good's gonna come of it. Stick to your own kind. You mean like Chris? No, Mr. He treated me like shit. Okay. All he wanted to do was play his stupid video games. Never any romance. Make I deserve romance. Romantikát kapsz, olyan romantikát, Joyce. Vigyú, dumálhatnánk? Rosie, tell me what you did last night. I'm in trouble, aren't I? Hát, I spent the evening with Patrick. Yes, Mr. Fernsby. We met after dinner and I went home at 1 in the morning. Okay. He said he needed someone real to talk to. Okay. When he looks at you, it makes you feel like the center of the universe. Like a real princess. Did you notice anything out of the ordinary? Are things coming along outside? Strangers outside the house? Will everything be ready for the funeral? No, we saw no one outside. I would say so, Except Patrick's mother. As long as the birds don't make We were too much sitting of on a the bench mess. behind the greenhouse talking when she came out. You're the undertaker. We had to Mr. hide. Parsons is You won't not tell happy her about me and putting on a Patrick. Nem, de ő egy She didn't szerpofázta. Madame Carlyle fire me. I'm sure of it. Too right she will. She's always going on about how things will change once she's in charge of Thornbridge. Hallod, négyen beszéltek egyszerre, bazd meg, nem hallom a saját szava. He's under a lot of pressure. He's an idiot. That's what he is. Oké, akkor most Emmáról pofázott, amit hallottam belőle. Tehát akkor most már Patricknek is megvan az alibia. Fasza. Rebecca. Tehát Patrick az nem lehet. Igen. So 41 guests will attend the funeral tomorrow.
There's still a lot to see to. Catch We're the in car. good time, I think. That is the door to Mr. Fernsby's office. Oké. Oké, Mr. Fernsby, jó, kell az ajtaja. Figyelj, most fog lebukni a kis köcsög. Gyorsan, mi nincs itt. Egy lista. Golfozik a kis köcsög. És ezen felül van valami. Egy napló. Zachary's diary. This is big. He was about to confess to the world that he and Alexa murdered their older brother Montgomery 46 years ago. Me? And apparently, Mr. Fernsby helped make the murder look like an accident. And 47, the handwriting doesn't match the suicide letter in his room, proving he didn't write it himself. Igen, viszont nézd csak. Ez a pálca. Ez nekem nagyon gyanúsnak tűnik. Ezzel nem lehet... Úria mesterkulcs. Jönnek itt a szálak össze. Három gyanúsítottunk van még. Nézzünk szét rendesen. Painkiller. Lethal if you use enough of them. But not the poison used to kill Zachary. Of course, Madame Carlyle doesn't know that. Are you considering to frame the butler, 47? Mr. Fernsby clearly didn't commit the murder, but I think you have enough evidence to convince Madame Carlyle he did. Maybe you should tell him you're ready. Jézusom! Yeah! Milyen neve van ennek a hostnak, vagy milyen alertja van a hostnak. Jézusom! MK, köszönöm szépen a hostot, szevasztok, sziasztok srácok, üdv mindenkinek. Most follower only van a chat, nem tudom, hogy kell levenni, szóval sorry előre is. Szevasztok, nem kell. Kapta egy ajándékszabot amúgy a múltkor. Toljuk a Hitmanek a harmadik részét, ami tök érdekes, mert én ezt a részt, ezt a pályát még nem csináltam meg így, hogy folyamatosan nyomozunk megállás nélkül, és most ez a pályát próbáljuk kimaxolni, amit csak lehet. Még nem követtük el a gyilkosságot, egyetlen egy áldozatnak ki kell nyírni, de közben családon belüli halál is történt, és most azt göngyörítjük fel az ügyet, hogy pontosan ki is lehet így a gyilkosságok hátterében, és utána, hogyha megvan a gyilkosság, kettőt ütünk egy csapásra. De akarok még detektív munkát végezni, természetesen, mert engem nagyon érdekel az, hogy ki lehetett az a sus. Meg kell tenni ezt a szart a kezemből már. Addig gyanús vagyok. Szóval... Szóval... Én imádom, nagyon király. Csarkulcs. Kurierség. Banán. Mit kezd ki banánnal? Bár hogyha azt nézzük, akkor ez jó lehet arra, hogy... Ez jó lehet arra, hogy innen felosonja. Hát, ha föl tudunk így menni. De én most... nem mindenki gyanúsít vagyok. De nem jó. Majd később. Addig még így olvadunk be. Szóval, hol nem jártunk még? Soti lőszer felvette.
lezárni egykor, mindenkorra. Az a titkos ajtó bassza a csőrömet nagyon. Nem, még nem zárjuk le. Hol nem volt? Tuti, hogy van még olyan hely, ahol nem voltam. Did you give the Fitzpatrick token to Madame Carlisle's daughter? Rebecca? Yes. She's insistent, that one. She kept asking all kinds of questions. Who had the other one? Why I gave it to her, that sort of thing. You did make sure she didn't see you give the other one to the butler? Oh, of course. Jó. Ez az info ez most végig is felesleges volt. De az inkább jobb, hogy tudjuk. Nem lehet vele beszélni? Nem engedi. Köcsögre be kell, vagy beszéljek. Már veled sem lehet. Ah, my perfect mother. Ha. Who would have thought? You fucked up, didn't you? Staging your own death? Quite the poet. Major, grandiose cock-up, Ezt I'd meghallgatom. say. Be quiet, Gregory. It shows you're only human, after all. I never would have guessed. You and me both. Hogy mi? Most srácok. Itt lent szerintem nincsenek ilyen szettek, és itt már mindent átnéztünk, szóval fel kell menni az emeletre, és ott körbenézni. Most már tényleg. Mert én úgy gondolom, hogy nem mindenkinek néztem meg a szobáját. Yeah, hey bro. Hey bro. Legyen már egy kis respect, bazzeg. Oké. Itt is, nézd csak. Ezt muszáj megnézzem, hogy az-e. Hol van? Valahonnan lehet szedni ezt a spiszkavas. Right, yeah. Yeah. Újság. Do I like him or do I like the fact he's not knuckle-dragging rugby Az a lyuk. De jó lenne tudni, hogy mi a tökömmel lehet így feloldani. Greetings, sir. Mert itt csak a könyv volt. Semmi olyan plusz nem volt, amivel lehetne ezeket itt nyitogatni. Pont lehet, hogy ez az, hogy... Ott sem ilyen
rendjét kell keresni. This area is a restricted area and I can't let you in. Ja. Mert fenn már voltam, szóval ezt már átmaxoltuk, amit csak lehetett. Hát... That is the door to Rebecca's room. Na, itt még nem voltam. Oké. Mondtam, hogy valahol még biztos, hogy nem voltam. Szóval, nézzünk szét. Először is egy laptop. Na, Rebecca. Kiderülnek itt a turpisságok mindjárt. I can see from the log that Rebecca was in a conference call from 9 p.m. to midnight last night. Oké. Picsába, Rebecca, akkor tisztázva van. Két gyanúsított maradt, Emma és a pöcsfej Thursby. Tudja, hogy ő lesz az. Oh. Oké. És ez mire néz? Kukkolni lehet a fürdőben. Te ilyen kis huncut dolgokat csináltál? Fasza. Oké. Visszatöltöm, ne jöjjünk be a security-sekhez, jó? Bár, ha leütjük őket... Előjem, tesó! Kókuszos, mit akarsz előni? Tűzijátékot? Tesó, nem mint tesók. De van egy nővérem. Most fog visszajönni az emberünk. Hát figyelj, le tudom őket ütni. It's gonna end in murder, I'm telling you. That's not a hug. Hát nem, ez nem hug volt. Tessék. Lehet, pont ez kellett nekünk. This all confirms that Arthur Edwards stole everything from Madame Carlyle. Perhaps you should let her know how bad it is, 47. Okay. Jó. Áthúzom ide őket. Ügyfél, nem tudom, anya kell. Jó. Na. Ezzel is meglennénk. Hol nem voltunk még? Voltunk.
Ott csajozik a pöcsfej. Itt volt a tesózás. Sup? Egyedül a kis csajt nem tudom, hogy kéne még elintézni, mármint a... Emmát. Melyik lett Emma szobája? Térkép. Egyenesen, jobbra. Ez itt a szobája. Itt voltunk. És itt átnéztünk mindent. Itt a pálca. Ez lesz az. Szerintem ez lesz az, nem? És egy ötlet? Itt a pálca, amivel szerintem ki lehet nyitni ezeket az ajtókat. Ez egy erős tipp. Tasd. Mondtam én. Kurva életben, de jó vagyok. És akkor hol volt az a rejtek ajtó? Hey you! Where do you think you're going? Jó. Definitely not through here. Push. Huh? Hello? Excuse me. Jeez. Good, Ching. What? Lehet, hogy ezt elcseszem, hogy nem itt volt. Nem itt volt? Ezt lentről kellett volna. Pont most jön ki a csaj. Man, yeah, it was nothing. Picsába. 20. Most azon gondolkodok, hogy hol volt az a másik ajtó, mert volt még egy, és nem jut eszembe, hogy hol. De nem hiszem, hogy fent. Azért szívjunk, hogy föl. Biztos nem fent volt, mert fent fogja az őrség, és nem lehet így megoldani. Sétapálccal felmegyek. Volt egy ott. Hello there, sir. Strange. Ugye, és ezt mondom. Lent a könyvtár, ugye? Talán. Nem biztos most ez. Talán a könyvtár részlegnél. Valahol X-en volt egy. Jól nézem a padlót. Biztos nem az.
Mert hogy ki a sétapálca amúgy? Mert aki a sétapálca, azt tudta használni ezeket a titkos átjárókat. Szóval... tettem egy kurva egy kört. Ja, tettem egy kört. Nem fogom megtalálni, srácok. Jó, az már elfáradtam, de... Emma szobájánál volt. De nem a sétapálca maga, arra gondolsz, hanem a titkos szó. Most ez Emma szobája. Az mi? Zöld házfust. A keychain pendant for the greenhouse. What's that doing in Emma and Gregory's room, I wonder? And why is the key missing? You have uncovered enough evidence to tell Madame Carlyle that Emma is the murderer. Ott van! Quite the detective, 47. I'm impressed. Kurva jó vagyok. Na, hát... I suggest you go tell Mr. Fernsby. Unless you think there are more secrets to uncover. Hát... jó, kérdezzel. Már mindkettő, tehát maga a pöcsfej is, a Fernsby is. Össze kéne hívni a családot. Beköpni a komornyikot is, meg Emmát is. Mindkettő mús. Oh my gosh. Itt már mindenki van baj a füle mögött. Hé! Megnézzük, mi lesz, ha neki mondom el. Elmentem. I'm ready to present my conclusion to Madame Carlyle. Very well. If you'll follow me, sir. Én követlek. Na, erre kíváncsi leszek. 2 órája nyomjuk ezt a pályát amúgy. De iszonyatosan király. Hello, sir. Hát fél egy van, szép. De nem a társalgóba kéne összehívni mindenkit? Kérdezem. Mint ahogy az ilyen nyomozós filmekben is szokott lenni. A nagy szembesítés. No need to panic. This is Madame Carlyle's office. Please step inside. Erre vagy arra? Ja, jó. Looking good today, sir. Leülhetek? Hogy a viharban? Várunk. Megjött. Ojjaj, olyanok a srácok is. A nagy szembesítés is. Who's been at the safe? What is happening here? Somebody has taken the case file. Beülnek, kérem.
So, Mr. Whitmer, you've reached a conclusion. Take a seat, please. Már ülök. Szóval... több... Your niece, Emma Carlyle, murdered your brother Zachary. My niece? Emma is not my niece. She's my daughter-in-law. And your niece. Emma is the illegitimate child of your late older brother Montgomery, who you and Zachary killed 46 years ago. That's preposterous. You asked me to find out what happened to Zachary. Would you rather not know? No. No, go on. I found a letter from Emma's mother, Jane, who was the fiancée of your older brother at the time of his death. She witnessed how you and Zachary pushed him off the balcony. She believed you did it to steal the Carlyle empire from her and her unborn child. And she raised Emma to reclaim what she lost. Marry your heir, Gregory, get revenge, and secure the Carlyle empire for her bloodline generations to come. Emma is the daughter of Montgomery and that local girl, Jane. She is. Well, the girl got it wrong. I didn't steal anything. I did what was necessary to protect the future of the Carlyles. Montgomery wasn't cut out to take over from father. All heart and no balls. Emma used a funeral gathering to speed up her installment as the lady of the house, seizing the opportunity to stage Zachary's suicide. She did her homework, used a poison made from one of Zachary's rare plants, found old floor plans from Thornbridge Manor to gain access to his room through a secret passage. That scheming bitch. More than you think. I found proof that she will try to poison you next. Well, I'll have to take care of that. Thank you, Mr. Whitmer. You have not disappointed. I promised you I would reward you van itt generously még if you valami. solved the case. So, what do you suggest? Pénz. I'll send you an invoice. Thank you, Mr. Whitmer. I trust you'll see yourself out. Nem lehet mondani a... ezt visszatöltöm. Ez engem érdekel, hogy mi van a másik opciónál. Hogyha a másik... Hát igen, amúgy nem volt nagy reakciója ahhoz képest, azt hittem, hogy majd durvább lesz. Hogy... De mi van, hogyha először a komornyikot mártom be? Tehát, hogy mi van akkor, hogyha az ő álláspontját, mert az még nem bizonyíték a gyilkosságra másiknál. I'm ready to present my conclusion to Madame Carlyle. Very well. If you'll follow me, sir. Kezdjük először a komornyikkal. Megnézzük, hogy ott mit fog dobni a gép. Amúgy kicsit olyan ez is, mint a Detroit Become Human, nem? Hogy több opció, több varia van, mit hogyan csinálsz. És milyen érdekes. Amúgy akit kiütöttem, az a narancssárga, ugye ő nem az a csaj, akivel kamatyolt. A másik. Nagyon remélem. Ott is narancssárga van, nézd meg. Miért narancssárga a célpontok olyankor? Hi. Csá. This is Madame Carlyle's office. Please step inside. Mindjárt hatásos belépő. Vettünk egyet.
Sherlock show, maybe demons. Megjön. Az igen. A flagma picsa. Who's been at the safe? De figyelj, nem foglalkozik nél. Tudja, hogy mi volt ott. So, Mr. Whitmer, you've reached a conclusion. Take a seat, please. Go ahead. Szóval, Fernsby. The butler, Mr. Fernsby, killed Zachary. Fernsby? Oh, you've got that wrong. He would never do such a thing. He is the most loyal man I have ever met. I found pills in his office that matches the poison that killed your brother. Furthermore, I found Zachary's notebook, half burned, in Mr. Fernsby's fireplace. It showed that Zachary intended to publish a written confession to a murder the two of you committed nearly 50 years ago. The murder of your older brother, Montgomery. That's outrageous. We did no such thing. No need to feign innocence. I know a killer when I see one, and my discretion is assured. The papers also described how Mr. Fernsby helped you stage the murder of Montgomery as an accident. I believe he killed Zachary not to be exposed as an accomplice to murder. Sweet Fernsby. You are wrong, Mr. Whitmer. He did not do it to protect himself. He did it to protect the Carlyle legacy. Mr. Fernsby, like myself, understands that sacrifices must be made to secure stability and prosperity. Mr. Whitmer, I'd appreciate it if your findings never leave this room. I understand Fernsby's actions, and there is no need for them to have more consequences than they already have. Fernsby was very fond of Zachary, and I'm sure his decision will haunt him to the day he dies. About your reward, have you considered an amount? I'll send you an invoice. Thank you, Mr. Whitmer. I trust you'll see yourself out. Ha! Érdekes. Hát jó. Igen. Mission complete. Well done, 47. Mi? Haló? Valami gebasz volt. Nem tudom, valami ilyeség volt bent. Lövöldöztek, meg ilyenek, tudod. Nem, mit csináljuk meg így csak. Érdekes egy család amúgy. Kiderítek mindent, erre meg így kb. Kösz. Ennyi. Furcsa. De megvan a mission, szóval. Jó voltunk, de elintézik családon belül. Hát, de fele se tudja, hogy
Ti melyik opciót választanátok most, a komornyik legyen végleges, vagy az emmás? Melyiket dobjam fel? Az emmás az jobban megszavar.